Sziasztok! Rajzoljunk együtt kesztyűt! Cikcakos vonalakkal rajzoljunk egy téglalapot. Ezután ennek az aljára egy nagy O betűt rajzolunk. Majd erre az oldalra megrajzoljuk a kesztyű ujját. Rajzoljunk a kesztyünkre két pompomot is. Közel egymáshoz húzzunk két vonalat, majd ezeknek a végére cikcakos vonalakkal egy kört rajzolunk. Csináljunk még egyet ide is. Rajzoljuk meg ugyanígy a kesztyű párját is. Arra figyeljetek, hogy a másik tükörképe legyen. Ha elkészültetek mindkét kesztyűvel, kössük össze őket egy maccakkal. Így. Ha szeretnétek, kidíszíthetitek a kesztyűjeiteket, mintákat is rajzolhattok rájuk. El is készültünk, remélem tetszett és legközelebb is velem rajzoltok. Találkozunk legközelebb, sziasztok!